Harti Sándor vagyok. Gyerekek, rajzoljon mindenki egy tervet, bábtervet. Jó? Kezdjük. Így. Jó, jó, csak csináljátok. Mi ez? Nézzétek. Ennyi nem sokára kész. Ez az. Ez a bábterv. A tervet megelőzi az ötlet. Van egy ötletem, ebből az ötletből csinálunk egy rajzot, egy bábtervet. Ez a rajz magába foglal mindent. A nagyságát, a jellemét, miből legyen ez készítve, mekkora legyen, milyen technikával rendelkezzen. Lehetőleg színesen készítjük. Most ez mind feketével van csinálva, de legjobb, ha színessel, mert a színek beszélnek a színpadon is, beszélnek most is, amikor mi ezt csinálni fogjuk. Azt meg fogjátok látni, hogy nem mindegy, mely színt használunk akkor, amikor bábokat készítünk. Na most, itt a kéz. Ez báb? Igen. Nem, ugye? De ha becsukom, kinyitok egy ujjat, mutatóujjat, hüvelykujjat, és ezt 3 ujjból már, és elkezdem mozgatni, mit kapunk? Kapunk valami életet? Igen. Igen. Tehát már itt van valami élet, de ez még nem ember, ugye? Nézzük csak, ha valamit ráteszünk, egy pingponglabdát, egy golyócskát, ez egy szivacs, golyócska. Na most ezzel a szivacsal közelebb hoztuk azt, hogy a kezünk már kezd hasonlítani valamire. Mire hasonlít? Bábra, valami emberre, ugye? Na nézzük. És ahogy elkezdjük mozgatni, most már valami lesz belőle, nézzük csak. Igen, nem, hol van? Itt, ott, amott, keressük, nem találom, megfordulhat. Tapsol, mert valaminek örül. Ez egy báb. Ez már egy báb. Ha ráteszünk valamit még, itt van 2 szem, ez már határozottan azt mondja, hogy ez a báb már emberhez hasonlít. Ezzel már lehet játszani. Na most láttátok az első bábot. Menjünk tovább. Minden házban található egy doboz. Orvoságos doboz, kis doboz, nagy doboz, cipős katúja. Ebből ki mondaná azt, hogy lehet bábot csinálni? Lehet ebből? Lehet. Na nézzük csak. Fogunk egy anyagot, és áthúzzuk ezt a kis dobozkát. Most már többet ez nem doboz, hanem valami más. Még nem tudjuk, hogy mi. Valami más. Most rögtön áttérek arra, hogy van egy áthúzott doboz, arra ráteszünk 2 gombot, az lesz a szem. Valami kis bajusz, egy kis szőrme, az a bajusza. Ugyanabból csinálunk egy kis hajzatot, és akkor az orrára egy dugót használunk. Semmit nem kell venni, ami a házban van. Dugót, beletesszük az ujjunkat, és nézzük csak most. Most már kaptunk egy komoly bábot. Ugye? Ez már beszél, ez már mozog, ez már tanácsolhat,
ez mindent csinálhat. Ha koronát teszünk a fejére, mi lesz? Még királyt is csinálunk belőle. Maradjunk még a dobozoknál. Igen. Hiszem, hogy abból a legtöbb van minden házban. Nézzétek most ezt a 3 dobozt. Ebből a 3 dobozból csinálunk majd valamit. Valószínűleg, hogy egy értékes báb lesz. Így ez egy értéktelen, és rendszerint eldobják. Ha minden dobozt külön-külön átvonjuk, ahogy már mondtam, valamilyen anyaggal, akkor eltűnnek a dobozok, mint olyanok létezni. Akkor őket összeállítjuk, és nézzük csak most jól, ez a doboz, ez a feje. Ebből a dobozból kaptuk a testét, és ebből a dobozból kaptuk a farkát. Egy ilyen vékony papírkára rárajzoljuk a szárnyát, ezt is bevonjuk textillel, és akkor mind a 3 dobozt összeragasszuk, így, ahogy ez látszik. Itt van, nézzétek. Na most, mivel játszani is kell a bábbal, 2 dróttal meghosszabbítjuk a nyakát, a másik a teste. És most már hátul egy kis hulladék, egy kis függönyrojt oda van téve csak azért, hogy mozogjon. Mert ha már mozog valami rajta, akkor a báb él. Tehát ez a 3 doboz már él. Menjünk tovább. Maradjunk még a dobozok, papírok, kartononnál. Nézzük, ez egy darab vékony kartonlemez. A másik oldalára rajzoljuk rá a bábnak a kinézését. Körülbelül hogy fog ez kinézni? Ezt vagy befessük, vagy színes papírral ragasszuk át, szemét, száját, mindent. Lehetőleg valamit húzunk ki, az orrát húzzuk ki. Legyen kint. Ha ezt ugyanakkor így meggörbítjük, akkor ez már nem egy síklap, ez már valamit jelent. Ezt ráhúzhatjuk bármilyen henger alakú dobozra, papírdobozra, rá is ragasszuk, kivágjuk, és díszítésül rátesszük a hajzatot. A haj mindenből lehet. Cerna, pamuk, drótból. Én drótból csináltam éppen azért, hogy lássátok, hogy mindenből lehet készíteni bábot. Nézzétek meg, a bajusza is drót, a szakála is, itt van még mozog is, ki van festve, és egy komoly, már komoly báb fejnek lehet ezt mondani. Egy jelmezzel, egy ruházattal, amit kap, akkor már egy nagyon komoly báb lehet. De még mindig nem kell több, mint csak egy kis ügyesség. Kézügyesség és egy kis ötlet. Én ismerek egy színházat, úgy hívják gyermekszínház, Krumpli színház, Krumpli bábszínhőz. Nagyon érdekes. Ez egy krumpli. Kiválogatunk egy olyan alakú krumplit, amiből már előre látunk valamit, hogy ebből lesz. Keresünk még egy kisebb krumplit, átszórjuk egy fogpiszkálóval, és ide szórjuk, és már megkaptuk annak a bácsinak valamit kinézését. A hajzatot lehet műszálakkal, nézzétek. Így, fogát megsugom, miből lehet csinálni. Fehér is, és szép, és tiszta mindig, nagy bab szemből. Hogy is van? Na, ilyesmiből
Ez a foga. Így. De hadd nézzük már azt, ami már kész, elő van készítve. Egy lukat vágunk az ujjunknak. Nézzük csak. Ez krumpli, igen, ugye? Most rajta van egy, ráragasztottunk szemet, szemhéjat. Ez is valamilyen kis gyermek ételmérő volt. Ez a pipája. Tegyünk bele egy kis hajzatot. A haj, hát egy darabka kis szőrme, amit így gombostűvel, nézzétek csak, pillanat alatt kész is. Ez a hajzat. Haj? Persze. Ha kell, itt van a fejére egy cedevita doboz, födelét. Itt van, nézzétek. De még foga nincs. Tegyünk bele egy néhány fogat. Egy, névegyet, kettő, öregember, ennek már kevés a foga. 3 fog elég? Igen. Elég. A többi az ott hátul van. Na, itt van. Báb? Igen. Honnan vettük ezt a bábot? Éléskamrából, krumplizsákból kivettünk egyet, 2, 2 gomb, és megvan a báb. Menjünk most tovább. Dávid, szedd csak össze azokat a harisnyákat. Mind a 3-at, nézzük csak. Így. Ezek harisnyák. Ez is egy harisnya, meg ez is egy harisnya. Ki mondaná azt, hogy ebből lehet bábot? Lehet ebből? Nézzük csak, hogy fogjuk ebből csinálni a bábot. Először is a harisnyát felébe megkötjük. Azután kifordítjuk. Nézzétek csak jól, mert ezt nézni kell. Ez most már nem akármi. Belehúzzuk a kezünket. Nézzük csak. Most már nem harisnya, ugye? Kell. Ez már valami. Ha erre a bábra ráteszünk egy kis bőrt, egy kis szemmel, egy kis fül, nézzük csak, milyen varázslat útján lesz ebből most valami. Minden házban van harisnya is, meg az is, ami ebből a harisnyából most lesz. Nézzétek csak meg. Ez is egy harisnya. Igen. Mi ez? Egy bab. Egy báb. Hogy hívják ezt a bábot? Egy. Egér. Nézzétek, hogy eszi. Hopp, leesett valami. Nem, van itt még. Álmos. Elalszik. Folytassuk az ötletet a harisnyákkal. Nézzük csak. Ez egy téli harisnya, ebből is csinálunk valamit. Nem kell eldobni, nézzük csak. Ugyanúgy, mint az egérnél, mindazt rátesszük, oda ragasszuk gomb, egy kis szőrme, egy kis bőrdarab, és nézzük csak, mi lett ebből? Kutya. Egy ordas kutya. Na, ugasson valaki. Ez nem harisnya. Ez már egy anyag, de ugyanolyan harisnya-szerű dolgot vágtunk ki, szabtunk ki belőle. 2 pingponglabdát használtunk szemnek, egy sárga anyagot szájnak, egy kis bőrdarab, és nézzük csak, hogy ha erre a varázs kézre kerül, hogy mi lesz ebből. Húzzátok ti is most föl a kutyát, te is, nézzük csak,
Mi lett ez? B. Ezt ismeritek. Béka, ugye? Hozzátok ide most mind a kettőt. Nézzük csak. Ez egy harisnya társaság. Na, nézzétek csak, hogy élnek ezek a... hogy élnek ezek a bábok, és az előbb még harisnya volt belőlük, ugye? Igen. Vegyük le, menjünk tovább. Eddig csak ötlet kellett. Most kezdjünk egy kicsit faragni, szivacs található mindenhol. Mártsuk bele a vízbe, egy olló segítségével megformázzuk egy olyan alakra, amilyenre mi akarjuk. Ez körülbelül egy gyerekfej. Most megmutatom nektek, nézzétek, ez a bőr, ez a kis gomb, egy cérnaszálon át van fűzve ide, a másik oldalra. Itt jön ki. Ez is. Ha ezt hátul most meghúzzuk, látjátok? Mit kaptunk? Mélyedést, és nem is kellett faragni. Tehát még nem vagyunk szobrászok. Ugyanezt ott 2 pontban megjelöljük, itt lesz a szája, ha ezt most meghúzzuk a 2 cérnaszálat, mit kaptunk? Fog nélküli bábot. Ide tűzzük ezt a kis piros bőrt, megvan a báb? Igen. Nézzük csak tovább. Ehhez nem kell magyarázat. Egy ilyen szivacs, egy kis szivacs orrt ragasztottunk ide, 2 szem a 2 golyó, 2 gomb, behúztuk, oda kötöttük. Megcsináltuk az öregasszonyt. Lehet ebből más is. Ez a varázslat. Most jó figyeljétek. Levesszük a kendőjét. Ez nem cirkuszi mutatvány, ezt ti látjátok, hogy ez most micsoda. Maradt mi? Egy kopasz fej. A kopasz fejre most jön. Mi ez? Hajzat, persze, itt van. Itt van. Kezd egy öreg bácsi lenni, ugye? Igen. Egy öreg bácsinak van bajusza is, igen? Egy darabka bőr, 2 gombostűvel. Nézzétek csak, hogy is jön ez létre. Jobbról egy gombostű, balról. Itt van már az öreg bácsika, ugye? Hogy még öregebb legyen, mit csináljunk? Tegyük rá valamit a fejére. Nézzük. Háj, micsoda öreg ember. Öreg ember? Igen. Mi volt az előbb ez? Öreg asszony. Ugyanaz a báb öreg ember lett. Most nézzük csak, megy a varázslat tovább. Ez most már igazi varázslat. Levesszük a bajuszát, haját. Nézzétek csak, látjátok? Ezek részecskék. Most kaptunk már egy vidámabb arckifejezést. Mit tegyünk rá? Záj. Lányt vagy? Itt van egy fiú. Na. Ugyanaz a báb. Most fiú lett. Legyen egy kislány. Legyen. Kislánynak, hát persze, egy szép frizura. Az nem maradhat ki. Én
Te is szórd ezt ide. Így. Na. Kislány lett belőle? Egy bábból 4 tudtunk csinálni. Akkor, ha van egy 10 ilyen fej, akkor van színházunk, és van minden bábunk. Gyerekek, most már merem állítani, hogy a bábkészítés ABC-jét tudjuk. Csináljunk most egy kis komolyabb bábokat, amit egész biztosan föl lehet használni egy iskolai bábcsoport, báb alosztályban, és ezekkel a bábokkal már föl is léphettek közönség elé. Mert a bábok nem bábok, akkor lesznek bábok, ha kézre veszük és játszuk. És ez tulajdonképpen a cél. Csinálni bábot és játszani vele. Menjünk egy más világba, a virágok világába. Ezt most már készen mutatom. Ezek, ahogy látjátok, egy régi eldobott ruhaszárító kötéllel összecérnázva sziromleveleket kaptunk. Mivel virágról van szó, ezt a csövet áthúzok zöld színnel, zöld filc kalapból ráragasztunk ilyen leveleket. Erre a pogácsára, szivacs pogácsára beszurkálunk, és minden helyére egy ilyen szirom be lesz gyugva, oda ragasszuk egy száj, egy szempilla. Ez díszítő elem, ez is egy ilyen filcből csupa levelek. Na nézzük most, hogy ezekből a darabokból hogy lesz egy animált báb, ami egyenrangúan mehet a többi bábokkal, mint élőlény. Másképpen. Így. Egy fekete vagy barna kesztyű, és most már ő báb. Az előbb csak részek voltak, összeállítottuk, most újabb ötlet, újabb elgondolás, szöveg. Lili, mondd azt a verset. Volt egyszer egy nagy csoda, neve Birka iskola. Ki nem szól, csak bégetet, az kapott dicséretet. Ki oda se ballagott, az jutalmat is kapott. Így hát egy sem ment oda, meg is szint az iskola. Bravo, bravo, na látod. Na, megvolt már az első szerepünk is. Ebből már látszik, hogy lesz bábszínház. Csináljunk valami most olyan bábot, amit ti már ismertek, menjetek merészebb dolgokra. Ez egy kalóz. Megcsináljuk a fej alakját, vágjuk el egy késsel, hogy ő tudja a száját kinyitni, de nem végig. Látjátok? Nem végig. Külön tegyünk rá egy orrt, amit ráragasztunk. Szemhéj, szem, haj, bőrből van, ilyen foszlányokra vágjuk a bőrt. Száj, szem, egyszerű babból tegyük a fogát, megkapjuk így, nézzük csak. Na most jön az animálás, a mozgatás. Itt van egy luk, ide beletesszük a hüvelykújunkat, még egy luk, ide tesszük a nagy ujjunkat. A mutató ujjal egy vas, ami keresztül megy az orráig, ezt most így mozgatjuk lefelé. Értjük, ugye?
Ti is értitek. Most, ha ezt megfordítom a bábat, nézzetek csak. Látjátok? Itt van. Mit csinál? Pipál, de hát nem pipával. Ehhez ezek ilyen bábok, amelyek, ha ilyen csinálunk, amelyiknek a szája, szeme mozog, akkor végig minden báb ilyen kell, hogy legyen. Nem lehet ezt a bábot és ezt összekeverni. Azt nem lehet. Stílusban egy kell, hogy legyen. De most a végén mutatok valamit, ez nem lesz báb, és mégis báb lesz. Ez egy dobro jutro, egy olyan vajszerű doboz. Belül beragasztottunk ilyen hajimitációt. Nézzétek csak most. Egy gumival megerősítettem, és megkaptuk a mit? Már valamilyen ember. Kezdjük tovább. Jó, figyeljétek, ez most lesz a legérdekesebb. Egy ilyen drótszemüveget húztunk a két ujjunkra. Most már látjátok, hogy ebből szem lesz, és ez a fontos, hogy már előre látjátok, hogy hány szemű ez? Egy szemű. Legyen még egy szeme. Most ez volt. Nézzük csak. Másik szeme. Hány szeme van? Két szeme van. Nézzük csak. Most nem is olyan, akár ki lesz ez, megfogjuk. Most csinálunk egy lasszót, és odaerősítettük a szájgumiához a pipáját. Úgyhogy ő mozoghat, animálhatja a bábját. Nem fog kiesni. Most ez az orr, amit mondtunk, hogy egy ilyen orrt teszünk ide. Na de most nem tesszük, nem ragasszuk, hanem egy ilyen gumi segítségével, amit szintén ide ragasztottunk, amibe belemegy a két ujjam. Így, nézzétek csak, így, belement, látjátok? Itt van, belement, és most lehajtom. A felső részét, ha drótszemüveg alá teszem, nézzük, most kezdjük formázni a bábot. Micsoda aranykereső lesz ez itten. Nézzétek, látjátok? Gyerekek, most a kézbábokból csinálunk egy kis rövid jelenetet. Kérek egy kis tavaszi hangulatot, ugatás, béka. Gyere a virággal, lassan fordulj erre, így. Előjön a madár, kérem a madarat, úgy. Nyújtsd ki a nyakát, úgy, gyere közelebb, így, fordulj meg, karcsi, gyere elő, beljebb. Egyedül vagy? Nem. Van még valaki. Ez az. Cedevita báb is előjött. Kislányt kérem, ez az ő virágja. Ő ápolja az ő kertét. Csodáljuk. Nézzük csak, ki az, aki rossz. Megjelenik a rossz. Ez mit akar? Támadd a virágot. Ne mozgassátok. Támadd a virágot. Úgy, bajba van. Verjük, üssük. Harap. Úgy, még. Védjük meg, mindannyian, védjük, úgy, le a rossz, úgy, tovább símogassuk, megmentettük a virágot, föl, úgy, nézzük előre, mindenki, maradjon, úgy, bábokat le, úgy, meghalljuk, le a bábok, gyertek föl, úgy, úgy, ezek voltak a nagy színészek. Bravo. Ezek is bábok.
de nem kesztyűsbábok. A vezetésből ered az, hogy botosbábok. Botok segítségével irányítjuk a kezét, a fejét pedig a bal kezünkkel. Ki is húzzuk, hogy lássátok. Ez a feje, így. Az egész kéz a bal kézvel lesz irányítva. A másik két kéz, a másik kéz segítségével irányítjuk. Nézd csak ide, Karcsikám, ó, gyerekek, hol vagytok? Ez az egér család. A kislány és a kisfiú. Jó tanulók vagytok? Igen. Igen. Van 5-ös? Van. 3-as miből van? Nincsen. Semmiből? Sem. Hallod, anyjuk? Hallom. Jó tanulók. Jó. Megérdemlik a nyaralást? Meg.